Visszalőttünk azzal sokszor, hogy említik a székely szavakat itt Budapesten, de fordítva is igaz, mert egyszer, amikor egy legelső alkalommal jöttem ide Budapesten busszal, akkor már Magyarországon felszállt egy gyönyörű szép lány a buszra. Annyira szép volt, mint egy másik szép lány, csak még szebb. És pont mellém ült le, tehát ott volt egy üres hely, hát én keresztrejtvényt fejtettem, de ott elakadtam abba a pillanatban. Tehát 20 percig néztem, hogy vörös szörű, ravasz állat, négy betű, fogalmam nem volt. És ott leült, telefonált, minden, igen, elértem, persze, jaj, igen, találtam ülőhelyet, minden, hát kicsit meleg van, büdös van, de hát szám, 3-4 óra, mindjárt fent felérek. Így telefonál, én már készültem beírni VUK 2K-val, amikor egyszer azt hallom, azt mondja, hogy nem vagyok Szabin. Ezt kitalálta a gondolataimat. A nevemet is kitalált, úristen, hogy elverősödtem, ránézek, elfordulom, mondom, haragszik rám, biztos. Azt mondja, alig várom, Szabin legyek. Mondom ezt. A szerelem első látása, mi lehet ez? Azt mondja, a főnököm ajánlotta a Szabit. Mondom, milyen kedvesen, nem is ismersz itt. Ajánlott össze-vissza minden. És jövő héten leszek Szabina, mondom, tudunk várni, beszélgetünk. Valami befejezte a telefonálást, így belém nyilalt a gondolat, hogy lehet egy másik Szabiról van szó, ki tudja, tehát lehet, nem is én. És van, ezt ki kell derítsen mindenképp, mit mondjak neki, hát be nem mutatkozok, mert már nem tudja a nevemet valószínű, ugye? És van, aki elnézést, de az előbb rám gondoltál? Azt mondja, mikor az előbb? Hát mondom, amikor telefonáltál. És mondja, jaj, ne haragudj, nem rád gondoltam, csak úgy mondtam, hogy büdös van, de nem rád. Ha minden szombaton új videót szeretnél látni, kattints a nénire!